kérdések, legyünk túl végre ezen is. Boah. Hello Karvaj, vannak olyan tankok, amelyek nem szerepelnek a vadban, de szívesen látnál, kipróbálnál. Ennek az ellentét, amiket kivennél, esetleg alacsonyabb tierbe helyeznél. Nos, nem ismerek túlságosan. Sok tankot azokon kívül, amik a játékban vannak, sose voltam különösebben ilyen tankmániás. Szerettem a törít, meg ezért. De például egy Firefight szívesen látnék, vagy esetleg egy Churchill, tehát lángszóróval, vagy hasonló kis lángszórós tankok, esetleg fazekas parancsnoknak volt még korábban ötlete az, hogy rakhatnának a játékba a fél lánctalpas járműveket, ha már van tüzérség, ami igazából ugyancsak nem tank, illetve vannak tankvadászok, ami megint nem csak nem tankok, nem az a besorolásuk. Tankokat kivenni pedig, hát szerintem esetleg a tankvadászoknak a számát csökkentetnék a játékban, mert jelenleg talán még több tankvadász van, mint normális tank, persze talán ez nem így igaz, de mindenképpen kevesebb tankvadásznak kell lennie, ha más nem, akkor korlátozni kéne, hogy egy csatában hány tankvadász pakoljanak be, mert elég vicces, mikor 8-9 tankvadász van egy-egy csapatban egy ütközet során. Esetleg a tüzérségekből lehetne valami olyasmit, hogy mondjuk nem ember irányította, hanem mint majd War Thunderben esélyes, hogy lesz. Pályán kívüli tüzérségi tüzet lehet rendelni felderítőktől. Nem kivenni kéne szerintem tankokat, hanem lejjebb szedni fegyverzetüket, mondjuk kevésbé. Most itt megint a KV-1-es tudom előszedni, tehát a KV-1-esen nem volt sohasem 122 mm-es ilyesféle löveg. Azon egy 85-ös vagy 76-os volt, nem is tudom, valószínűleg 85 mm-es ágyú volt, nem pedig 122-es. Ha meg annyira 122-est akarunk, akkor tegyük fel 8-os szintbe. Akkor talán működik. Mostában tiereket nem nagyon tudok így elképzelni, miket kéne mozgatni, vagy hát régebben volt az, amíg nem buffolták fel a tigrist, hogy az 6-os szintben tudna helytállni, illetve a panterrel is ez volt. A panter 7-es szinten továbbra is gagyi, de van egy 6-os szinti panter, a V3000D, ami megfelel annak a célnak, hogy van 6-os szinten is párduc. Illetve a tigrist felbuffolták, úgyhogy most már teljesen versenyképes tier 7-ben, sőt az egyik legjobb tier 7-es, hála a tűzgyorságának és pontosságának. Hol laksz? Elég csak a város. Gyula, Békés megye, tessék, ez a bónusz, hogy megmondom a megyét is. Mi a keresztneved? Bence. Kiderült. Egyébként sosem volt titok, volt olyan videó, már elhangzott a nevem, de igazából, ja. Nem titok. Hogy sikerült a feszélyettség? 85%, 85 lett az írásbeli, 86 a szóbeli, vagy pont fordítva, az most nem tudom, de a kettőt összeadva 85%-os lett. Mi a kedvenc ételem? Lazanya. Mi a véleményem a kínai tankokról? Olyanok, mint a szovjetek, csak még inkább OP-k, mert sosem nerfelti őket. Itt mindig az IS-2-t szeretem elővenni, hogy annó az IS-t 7-es szintben a szovjeteknél azért tették IS-ként, tehát egy IS-1 alváz, ami történelmileg gagyi volt, és nagyon könnyen sérül modul, a sofőr az mindig elszáll, rosszul megcsinál rajta a páncél. Viszont mégsem teljesen IS-1, mert az IS-2 tornyát használja az IS-2 ágyújával, de ettől még mindig egy legyengített IS-2 tulajdonképpen, azért, hogy a Tigerrel egy szinten lehessen, mert a maga az IS-2 az Tiger ellen lett teljesen kifejezve és tökéletesen működtelene. Erre most a kínaiaknak odaadták azt az IS-2-t, ami valójában egy szovjet IS-2, mint hogyha az övék lenne, és ennek semmi értelme nincsen, tehát nincs értelme IS-sel játszani, inkább fejleszke egy IS-2-t. Hasonló a 113 a TR-10-es kínai nehéz tank, amiről Linkinnek köszönhetően láttam replayt, és tulajdonképpen képzeljétek el az IS-4-et, annak a páncélata, a sofőrféle gyenge pont nélkül a frontján, kisebb alsóban az, de bár azt nem tudom biztosan, a T-110 E5 mozgékonyságával, tűzőrségával, viszont az IS-4 ágyújával és sebzésével. Borzasztó erős tank. Nem értem, miért játszák ilyen kevesen. Ezt Linkin sem igazán tudta, hogy nagyon gyengék a kínaiak, nem gyengék, nagyon jók a kínaiak, csak az elején nehéz vagyok elindulni, Type T-34-jel, meg Type 58-al, de utána brutálisan lesznek, főleg a IV-ják, de a közepes tankág is elég durva. Egyszer biztos elkezdem őket kifejleszteni. Lesz-e valamikor, hogy megmutatod az arcod, vegyél nekem facecam-et, meg egy olyan számítógépet, ami úgy tud felvenni, hogy közben a facecam is megy, hogyha hamarabb valószínűleg nem lesz majd esetleg valamikor nyáron az új gép mellé, de én magamnak nem hiszem, hogy fogok venni facecam-et, szóval nem beszél nekem, hogy akkor nem hiszem, hogy lesz esetleg majd egyszer, hogyha nagyon lesz rá igény, de nem igazán érzem szükségesnek. Kinél vagy YouTube partner? Acifin Network, hogy rohadnának meg. Nagyon pocsék Network, és 5 éves szerződés sem van velük, amiről nem is tudtam, hogy 5 éves szerződés, tehát mikor ki akartam lépni, akkor közölték, hogy 5 évig ezt nem teltem meg.
és igazából ezzel is lett tudva. Próbáltam velük tárgyalni, aztán amikor rájöttek, hogy igazából nincsen igazuk, akkor bevetették ezt, hogy de úgysem távozhatsz a tévig, úgyhogy teljesen mindegy, miről beszélünk. Sajnos. Mely Warhammer játékokat vitted végig? A Space Marine videójátékot végigvittem, ugye Warhammer 40, ez a Space Marine nem rég jött ki. A Dawn of War játékok közül mindegyiket játszottam. Egyiket sem túl régen, tehát nem igazán ezeken nőttem fel, valójában csak egy-másfél éve nagyjából ismerem a Warhammer 40.000 univerzumot, de imádom minden pontját. De igazából Dawn of War játékokban is inkább a multira mentem rá, a multiplayer játékra, pár barátra, aztán az úgy mókás volt meg. Most ahogy le volt árazva a Retribution, megvásároltam azt is, Warhammer, ez Dawn of War 2 Retribution, nagyon poén játék. Minden tekintetben jobb szerintem, mint a Dawn of War egy Soulstorm például. Bár a Soulstorm modokkal nem olyan rossz, csak nehéz nagyon modolni, jó modot készíteni hozzá, meg találni hozzá, alapként meg picit unalmas. Illetve a Retributionben már nincs az építkezés, mint a Soulstormban volt, meg a Dawn of War egy játékban, így kicsit kevesebb a... kicsit kisebb hadseregeket lehet egymástak ütköztetni. Igen, és van egy pár fent a gépeden, amiket felsoroltam, azok mind rajta vannak a gépen. Van-e annyi időt, hogy feliratkozókkal is játsz valamikor? Na, ez például egy jó kérdés, amit szeretném megválaszolni. Eddig sem akartam soha feliratkozókkal, meg olyan emberekkel játszani szakaszt, akiket nem ismerek, és igazából csak ilyen egyszerű alkalommal meghívnak, mert nem tudom milyen játékos, nem tudunk hangon keresztül, vagy voice chaten keresztül kommunikálni, hogy kisegítsük egymást, illetve hogyha egy emberrel játszunk, akkor ez már igazából jó indok rá, hogy a többi 6000 emberrel, akik még néznek engem, és esetleg közülük van mondjuk 200, aki szeretne is velem játszani, velük is játszom kéne, csak úgy meg sosem marad időm azokat a tankokat fejleszteni, amiket én szeretnék, meg hát igen, így általában magam játszani, végül is. Ezért most lesz majd a Corvinus osztag, velük tudok szakaszozni, és ez egy újabb remekül ügy arra, hogy ne kelljen játszom mindenkivel, aki szeretne engem meghívni, ez így kicsit sértő. Na, ez remek lett megint. Na mindegy. Tehát a lényeg az, hogy olyan rengetegen vagytok, hogy nincsen idő mindenkivel szakaszozni sajnos, és így inkább csak azokkal szakaszozok, akiket már kiválasztottam, hogy velük szakaszozok. Kevesebb a sértődés, remélhetőleg. Hogy jött ez az ikret, hogy videókat kezdesz csinálni? Ezt még annó Profettel, Vitakkal, Kiskozival akartuk elkezdeni régebben, el is kezdtük, csak ők nem annyira aktívan készítenek videókat, mint én. Na jó, hát végül is ők is, amikor csinálnak, akkor nagyon csinálnak, ők is benne vannak, csak ritkában nem úgy ontják magukból a videókat, mint én, ami nem negatívum, mert végül is annyival talán minőségibb is, vagy több időt tudnak rászánni, mint én, aki hetente 2-3-4 videót kiad. Persze igyekszem én is megtartani emellett a minőséget. És igazából ja, ez volt az alapötlet, hogy elkezdünk játékból, meg más szórakoztató dolgokból videókat csinálni. Eredetileg egy közös csatornát akartunk, de aztán végül is ebből több kisebb csatorna lett, vagy több egy-egy csatorna. Illetve az, hogy World of Tanks videók, hát el akartam kezdeni, láttam, hogy pont 8.0, a fazekas pont visszajött a játék, vagy hát 7.5 óta már játszottam aktívan vele, csak aztán 8.0, miért ne csináljak róla egy videót, illetve akartam csinálni tankbemutatókat is saját elgondolás szerint, mert például ismertem YouTube-on a Mighty Jingles féle tankbemutatókat, és amikben például nem értettem egyet mondjuk, ilyen taktikai, meg hasonló dolgokkal, vagy éppen más, hogy részletezni garázsban tankokról adatokat, más dolgokat tartottam fontosnak, például amiket ki kell emelni egy tankról, akkor úgy döntöttem, hogy azt tudom legjobban megcsinálni, hogyha én magam csinálok videót, és akkor közzétettem a tudást, mondjuk. Amcsi TDL-gat nem mutatnál be. Már a T49-nél tartok, az T82-ről és az M81-ről lesz majd replayből videó, garázsból nem. A T49-et fogom mutatni garázson belül is, mert imádom, nagyon jó tank, aztán majd egyszer lesz helyketem is. Azon túl már nem valószínű, hogy húzni fogom azt az ágat, mert őszintén szólva gagyik. Neked melyek a kedvenc tankjait, ha minden tierből mondj egyet? Tessék. Ja, ha lehet minden tierből mondj egyet, nem tudok olvasni. Kisebb a betűtípus, nem tudom, hogy miért.
Hosszú lenne minden egyes tierből kiválasztom egyet-egyet, lehet nem is tudnék, szóval most csak a leginkább kedvenc tankjaimról fogok említést tenni. A T43 az, ami minden tankos, az a kedvencem, az volt a legjobb a játékélményem, valami szuper tank volt. A KV-13 csak egy kicsi marad el mögötte, mert kevés egy mozgékony, illetve zéró ágyúsérése van, az egy elég komoly hátrány. A páncélat meg nem olyan nagy szem, igazából az egy ilyes páncél, és az nem csak nehéz tankon, nem nagy szem, közepes tankon sem annyira. Persze ott van még a T-50, T-34-85, ilyen kis szovjet tankocskák, most a T-49 eléggé tetszik, bár még nem tudom mi lesz a végeredménye is. IS-3, IS-6 vannak ilyen kedvencnek mondható tankja, amiket kedvelek. Végül és nem utolsó sorban pedig, miért pont a Korva Interaktív nevet választottad? Na hát ez egy érdekes történet. Egyrészt a Korvaj nevet azért így interneten, egyszer csak így megjelentem profeték előtt, hogy jó, akkor most már nekem is lesz ilyen internetes fedőnevem, mint nekik van, és akkor ott volt a TSN azt népként, hogy Korvaj, és akkor nagyon jó. Ez a Korvaj onnan jött, hogy Ursula K. Le Guin Szigetvilág varázslója a regényeinek főse után, valaki ismeri, ismeri, valaki nem, semmi gond. Aztán az interaktív pedig ennek befejezéséhez. Ugye gondoltam csatornához kell valamilyen kis plusz név is, és akkor az interaktív azonnal jött még korábban, ugye Rossz PC játékok idején City Interaktív az olyan nagyon mókás kis cég volt, Freddy D. viccesen mutatta be őket, és akkor igazából még amikor nevet választottam, akkor azon nem gondolkodtam el, hogy pár év múlva is ezt fogom használni, szóval Karva Interaktív egy regény, és a City Interaktív után. És végre ezt a kérdezt feleleket is letettem. Korvaj Interaktív voltam, simán csak Korvaj, mert az interaktív az a csatorna neve. Sziasztok! Sweep through them like a scythe through leaves. Space Marines. Aerial assault, go!